Sziasztok! Itt pillanat. Pokolis és Shakes and Fidget nevű játéka játszunk. Ez a legkisebb karakterem. Éppen város őrné van, és 7 perc múlva kezdődik a céges csata, azt is beleteszem. Van egy barátom. Nem. Ákos az erős 1. Lássátok is 114-es a haverok. Nagyon jó. Én meg 44-es vagyok. Azért még gyünge vagyok, én nemrég kezdtem a videót. Van egy jó céhem. 3... Jó, bocsánat. Na, mégsem. Nekem van egy jó cél. Na. Pillanat. Így könnyebb. Itt van. Ezek a legerősebbek. Itt vagyok én. Itt az egér, lássátok. Itt. Ezek így nem nőttek be. Na. És ha tetszik a videó, akkor fel a csatornámra rögtön, ha bírtok. Ha nem, akkor lájkoljatok. Most nézzünk céheket. Ez így nagyon jó. Céh. Ez az ármothő. Juhász népség, ez is jó cég. Ezért nem tudom menni. Na. Belaggolt. Itt 2 van, 108. A 180-as. Hajmási Péter 133-as. Kussoljál, hülye gyerek! Ki az a telefon? Na. Itt vannak gyerekek, és ezután meg majd csinálok cégcsatát is. Na, ennyi volt a videó, sziasztok!